Na, az ott a nagy reptér. Éppen most szállt le rá egy repülőt, mindjárt felbukkan a sarkon túl. Ott már kiütnek, most elkezdődik a hangja is. Ez a szalmi mire már utána fókusznak. Ez egy belföldi reptér. Gondolom 99 darab reptér van. Ebből egy nemzetközi, tehát 98 belföldi. Mivel így a legkönnyebb utazgatni errefelé. Az ott még nem tudom mi ez a dóm. Valami múzeum, azt hiszem. Majd utána olvasunk. Ez itt a látok ég fölötte, ott egy subvaj. Persze mindenhol van. Tehát mindenhol, de az egy gyakoribb gyors étterem. Itt, 27 darabban az országban. Ez már sok. Az ottan a híres templom. Az előbb csináltam fényképeket róla. Itt egy sirály. Az előbb mentem mögöttem egy pulóveres csiga. Szóval az ott egy híres templom. Nagyon foszlányosan néz ki, mert nagyon modern dizájnja van. Majd ez kép, ez van. Blá, Szocsi. Itt egy kis gyalogos feje. Az ott mögötte középen, az a főépülete az egyetemnek. Tehát körülötte azok a kampuszok. Abban a jobb oldali a hotel feliratúban laktam volna elvileg. Hogyha nem lenne maintenance miatt zárva. Ezen itt most átsétálok szépen. És ott a messzességben lévő kis panelépületek másodikában lakom. Így közvetlenül gyakorlatilag a belföldi reptér mellett. De hát ez. Annyira nem hangos, meg nem hallatszik. Úgyhogy én most elsétálunk erre. Kicsit ide. De ott látszik, mondom, a második kocka panelépületbe.